Egy ideje már nézegettem ezt a kést. Nem tudom, hogy mennyire frissen jelent meg, de én még nemrég láttam, csak természetesen YouTube-on, és ma végre megérkezett. Böker plusz Deblin Folder Tantó. Ha esetleg valakinek ismerős lehet a név, hopp, ez még pluszba le van zárva. Az azért van, mindjárt elárulom, ugyanis ez a Little Dwellin Tantónak a folder változata, ami azt jelenti, hogy az összecsukható változata. Na, szokásos. Jó kis bökeres táskába érkezett. De rossz helyen akarom kinyitni. Szokásos papírok. Legalábbis, hogyha valaki már vásárolt előtte bökert, akkor ismerős lehet neki. Ugye ez Böker plusz. És hát... Na, hát ez igazán tömör gyönyör. Hát ezt nem tudom kézzel kinyitni, ezt szerintem még gyakorolni kell. Hát ez baromi jól néz ki. Paraméterekkel nem készültem, de hát egy nagyjából egyforma a két kés. Ez is G10-es markolat, ez acél, illetőleg ez D2 kőmosott penge, ugye a sima változatának, vagy változat az kapott egy ilyen kerámia, vagy nem is tudom milyen bevonatot. Nézzünk azért egy méretezést. Készültem egy pár eszközzel itt, hogy lemérjük. Elvileg a penge méret az 7 centi körül van, jobban látszik talán. Tehát 7 centi ugye a vágó hossz. A teljes hossz az 16,4 ottan körül. Nézzük össze a másikkal. Hát ott egy kicsivel több a vágóhossz. Majd ugye a vágóér az 7,4 centi körül van, és a teljes hossz az szinte milliméterre megegyezik. Na, de most nem erről fogunk beszélni. Úgyhogy a Böker az szerintem nemrég adhatta ki ezt a kést. Hogy lehet ezt? Aha. Egy kicsit gyakorolni kell, de nem. Nem. Tehát ez egy kezes nyitás úgy tűnik felejtős maximum. Hogyha ezt ilyen de szépen be van ragadva. Front flipperként használva ezt a részt a pengén, akkor tudjuk kinyitni, de egyébként, hát aki szereti az ilyen kis többzsikéseket, bár a sima Dwellin is elég jól rejthető, ugye kapott egy Kydex stockot, és ugye egy jó kis Böker feliratú övklipszet, tehát azért ráadásul a klipsz az elforgatható, úgyhogy ezt is elég jól lehet rejteni, de hát ez aztán abszolút befér ugye a zsebbe, van rajta ugye egy jó kis klipsz, ami sajnos nem átpakolható a túloldalra. Én arra lennék kíváncsi, hogy lehet, hogy még a markolatpanel az nem kompatibilis egymással. Nézzünk egy vágástesztet. Az kellene egy papír is. Mindjárt visszajövök. Itt
Itt is vagyok. A4-es papírlap. Nézzük meg először az eredetit. Annak milyen az éle. Én úgy gondolom, hogy megfelelő. Kellően éles. És a gyáriéről beszélünk. És ebbe se csalódunk. Én vágási technikámmal van probléma, de egyébként az élesség az úgy tűnik megegyezik. Hát már jól néz ki. Persze ízlések és pofonok, aki szereti tényleg ezeket a széles pengéket, illetőleg vastag pengéket. Tényleg ennek a vastagsága, már nem emlékszem a másikból, úgyhogy nézzük meg gyorsan, 5 mm, tehát azért, hogy egy normál bicska az olyan 3-4 mm körül mocorog, ez egy kicsit masszívabb. Sőt, nem is biztos, hogy D2 a penge ennél. Mindjárt utána nézek. Na, vissza is tértem. Megnéztem, ennek is D2 a penge anyaga, tehát ugye a D2-ről annyit kell tudni, hogy rozsdatűrő, szerszám acél, tehát ez vagy más néven 80%-os rozsdamentes acél. Ugye a felület ennek azért látszik, hogy szintén kezelve lett, ez egy kőmosott felületet kapott. Az érdekesség, hogy a fix foldernél, vagy fix, jó, az érdekesség, hogy a fix változatnál még 100 grammal, vagy 10 grammal nehezebb is, tehát ez 152 gram, ez pedig 161 gram, tehát nem egy apróság súlyra sem. Nyilván azért viselhető, de igen, közben hátra pillantottam, hogy jól emlékeztem-e az adatokra, úgyhogy na, de hát minden esetre vagány. Mivel ugye a pengéje kisebb, mint 8 cm, ezért ugye lehet utcán is hordani, és mellé azért megkapjuk mégis azt a masszív kés érzést, tehát nekem igazából azért is tetszenek ezek a széles pengéjű kések, úgyhogy neked melyik tetszik jobban? Az összecsukható, vagy a fix verzió, illetőleg egyáltalán, vagy mind a kettő, illetőleg egyáltalán szereted ezeket a fajta kis bumszli késeket? Esetleg írd le kommentbe. Na, köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok el a csatornára. Sziasztok!